Sok szeretettel köszönjük a kedves nézőket, egyenesen a Hungaroringról Csuti Lászlót és Lantos Andrást hallják. Elérkezett az a hétvége, amit a leginkább vártunk itt a VTCC-ben. A Hungaroringi hétvége, annak is az időmérő edzése. A versenyzők már a pályán, és a Citroeneket látjuk. Elkezdődött a 20 perces Q1. Nagyon röviden és tömören, Laci, foglaljuk össze, hogy mi történt eddig. Te otthonról nézted a tévéből, ezért te sokkal több mindent láttál, mint én. Úgyhogy szerintem te kezdtél, mert azért mondom, tévéből néha sokkal több mindent lát az ember, mint a helyszínen. Én is köszöntöm a kedves nézőket. Amit biztosan megállapíthatunk, hogy Loeb nagyon elkapkodta a dolgot, és a balesete ebből kifolyólag történt. Gyakorlatilag az egyes kanyarnak a féktávján, az ideális féktávon, a felgumizott féktávon próbált meg megállni, és azonnal a falba végezte. És ami látszott, és ami az időeredményeket is tükrözi, az, hogy López elverte az egész mezőnyt, abban azért rengeteg munka volt, és amit én a tévéből láttam, hogy López gyakorlatilag minden egyes kanyart végig letapogatott, mindenféle variációt kipróbálta ahhoz, hogy hogyan és milyen formában lehetne a féktávon megérkezni, az érintési pontot megcsinálni, valamelyiket szélesen, valamelyiket szűken, mindent végigpróbált, és mint egy komputer összerakta, és 5 kör után már olyan köröket ment, hogy gyakorlatilag csak azokon az íveken kanyarodott, ahol egy pályát ismerő, jól ismerő ember esőben eltalál, de ő nyilván nem volt itt azért még esőben, és nekem az tetszett, és az tűnt fel nagyon, hogy ezt annyira profi módon és egy ilyen komputer aggyal összerakta, hogy pontosan melyik kanyarban milyen íven kell fordulni, hogy ez látszik, én azt gondolom, a nagy időkülönbségben. Csak a rendkedvéért azért mondjuk el, tehát úgy indult itt a Hungaroringen a mai nap, hogy szakadt az eső és csuromvizes volt a pálya. Az első edzést és a másodikat is esőben és vizes pályán kellett rendezni. Azóta viszont kisütött a nap, egy picit fújt a szél is, és ahogy láthatják a kedves nézők a képernyőn, most már száraz aszfalton és slick gumival mennek a versenyzők. Az első szabad edzést és a másodikat is Pechito López nyerte, az elsőn 1,5 másodpercet adott Gabriele Tarquininek, a másodikon pedig szintén Tarquininek 5 másodpercet, ami azért látszik, hogy a Honda ezekkel az új fejlesztésekkel, ugye elméletileg új futómű és egy teljesen új első karosszéria elem, azért picit közelebb van a Citroenhez, hiszen mind a két szabad edzésen egyedül López volt képes legyőzni a hondásokat, a gyári hondásokat. Ez most a szárazon jobban meg fog mutatkozni, az biztos, és az egyértelműen látszik, hogy közelítenek, és hogy használnak ezek az elemek. Viszont egy dolgot nem szabad elfelejteni, hogy abban a pillanatban, ahogy a pályát most fehér vonalakat, rázókövet vagy a műfüvet megérintik a pilóták, ott azért még kalandba lesznek, mert ezek még nem tudtak kiszáradni. 10-15 perccel ezelőtt gyakorlatilag még vizes volt a pályának egy csomó kanyarja. Most már ez az aszfalt fölszáradt egyrésztről az TCC. Hoppá! Gabriele Tarquini megtörte az autót! Ráment a rázókörre a 3-as kanyar kijáratán, és abban a pillanatban bevágódott belőle. Piros zászló, bizony. Ezt akartam mondani, tehát a műfű még tiszta víz, itt is látszik még a tócsa, nagyon kell vigyázni a műfűnek és a fehér vonalnak az érintésével. Sajnos Gabriel ezt nem hallotta, amit mondtam. Ráment a kijáraton a műfűre, megpróbált róla lekormányozni, de onnantól fogva nem láttuk a képet, de mindjárt ki fog derülni, szerintem elkapta a kormányt és bevágódott a jobb oldali belső falhoz a 3-as kanyarba. Egyébként még egy nagyon érdekes jelensége van a 3-as kanyarnak, tavalyhoz képest rengeteget romlott, és most már kijebb kell menni, mert nagyon pattog. Az előző hétvégén volt itt egy versenyünk, és egy fél órát mentem az egyik autónkkal, csak kipróbáltam benne valamit, és meglepett, hogy mennyire pattog a 3-as kanyar tavalyhoz képest. Lehet, hogy ez is meglepte, mert nyilván mellé megy, tehát egy profi világbajnokról beszélünk, ezt sokkal jobban tudja, mint én, de ennek ellenére hát ez nem néz ki túl jól. Ez a 3-as kanyar egyébként egy... Gabriele Tarquini autója továbbra is ott a pályán. Egyébként nem messze ettől a helytől törte össze magát igen csúnyán 2 évvel ezelőtt. Így van, amikor csak akkor a falba, akkor az előző verseny közben. És akkor utána nem is tudott a teszten részt venni. Amit akartam mondani, hogy ez egyébként nem látszik a kamerákból, de ez egy padlógázas kanyar, és nagyon nagy az oldalterhelés, egy pici hiba elég ahhoz, hogy bevágódjon a belső falba. Közben Alessandro Mariani beszélget Alex Leguival. Ráment a rázókőre, és valószínűleg vízes volt a rázókő, és ezért elveszített az irányítást az autó fölött. Pedig a szabad edzések után nagyon magabiztosak voltunk. Mindhárom autónk az első 5-ben végzett. De hát ez megtörténik, ez benne van. Ez előfordulhat akkor, hogyha egy olyan pályán kell az időmérő edzést futni, ami egy eső után éppen felszáradóban van. Lehet már valamit tudni, hogy mennyire sérült meg az autó? Azt mondta, hogy komoly baleset volt.
De most még lehetetlen megmondani, hogy mi sérült az autón. Először be kell hozni a kocsit, és akkor majd meglátjuk. Alessandro Mariani egyébként remek viszonyban van Alex Legui-val, ezt Legui posztolta a Twitteren, de ez már egy egészen más tészta, de ők nagyon, nagyon jó barátok itt a VTCC-ben. Közben a mezőny bent a box utcában, és Laci, azt gondolom, hogy jobb lenne, hogyha kihangosítanánk téged, és mondjuk egy fordítást is tennénk melléd, mert hogy körülbelül 2 másodperccel azelőtt kezdted el mondani a vizes rázóköveket, hogy Tarquini elkövette ezt a hibát. Igen, mentem rengeteget egyébként itt esőbe, és speciális a pálya ebből a szempontból. Mentem máshol is, más pályákon is esőbe, de azért ez különösen trükkös egyébként a Hungaroring. Ebből a szempontból nyilván más pályának is más trükkjei vannak, csak ezt egy picit talán jobban ismerem, azért kezdtem el ezt mondani. Sok ilyen balesetet láttam már egyébként, főleg itt a 3-as kanyarban. Amit még elkezdtem neked mondani itt a szünetben, és ami még érdekesség, hogy most az összes gumit kidobhatják gyakorlatilag, vagy most már ezzel top időt nem fognak tudni futni, kidobni nyilván nem kell, de le kell cserélni az összeset, nyilván mindenkinek van több szett újra melegített gumia, vagy melegített gumia, de ettől függetlenül az, amivel kimentek és 1-1,5 kört mentek, azzal már top időt nem lehet autózni, úgyhogy eléggé szerencsétlen időben és helyzetben jött ez a baleset. Ráadásul, ahogy említette, Tarquini most mind a 2 futamot majd a sor végéről fogja kezdeni. Így van. Nincs mese. És pont egy olyan futamon úgy vezettük fel ezt a verseny hétvégét, és ezt szerintem itt is érdemes elmondani, hogy mikor, ha nem most lehet esélye a Hondának. De közben már Ben Constanduros Michelis Normi mellett áll. Az ember azt hiszi, hogy teljesen száraz a pálya, de aztán kiderül, hogy nem. Látszott Gabriele balesetéből is. Nem lesz ez egy könnyű időmérő. Az lesz a lényeg a Q1-ben, hogy lehető legkésőbb menjünk ki majd új gumin. Nagyon rossz volt az időjárás reggel, és még csak szombat van, de már most érdemes nézni, hogy mennyire sok néző látogatott ki. Mi a helyzet az autóval? Ugye fel kellett az autót frissíteni, fel kellett tenni rá az új fejlesztéseket. Hogy van a kocsit? Milyen állapotban? Egyelőre még nem éreztem a különbséget, de most kíváncsi vagyok, hogy az időmérő edzésen lesz-e bármi differencia. Ugye elméletileg egy új felfüggesztést kapott, vagy egy felfrissített felfüggesztést az autó, illetve egy teljesen új első elemet, ami már a Honda Civic Type R design világát tükrözi, és ami elméletileg javít az aerodinamikai hatáson, hatékonyságon, és javít a fékhűtésen is. Legalábbis ezt várja tőle a Honda. Mondjuk jobb lett volna ezt Marrakes előtt bevezetni, mert Marrakesben volt probléma a fékhűtéssel szinte minden csapatnak, de most kaptak új jokereket, új fejlesztési lehetőségeket, úgyhogy ezért most arra a Hungaroringre időzítették. Közben újraindították a Q1-et, 15,5 perc van még hátra. Elvitték az emelős autóval Gabriele Tarquini kocsiját. Kinézek itt az ablakon, ha már itt vagyunk a Hungaroringen, 7 ágra süt a nap. Ez gyanítom, hogy a képeken is átjön. Teljesen száraz a célegyenes. Nagyjából másfél órával ezelőtt még tócsákban állt a víz. Úgyhogy minden összejött most azoknak, akik ilyen száraz pályát akartak volna. Közben Tarquini autóját behozták ebben a pillanatban ide a parktermébe. Innen nézve egyébként nem tűnik súlyosnak a sérülés, de ezt ilyen messziről lehetetlen megmondani, át kell nézni majd a szerelőknek. A box utca egyébként teljesen üres, tehát mindenki kijött. 2 pilótának volt komolyabb balesete még itt a vizes edzések során, illetve az egyik nem is baleset volt, hanem egy műszaki hiba. Rob Huff autójáról vagy ból egyszerűen kitört a jobb belső kerék. Elég sérülékenynek tűnik a Vesta futóműve így 3 forduló után, vagy 2,5 forduló után. A másik pedig a már általad említett Löw-féle baleset volt az egyes kanyarban. Elnézte a ívet, az ideális íven fékezte meg az autót, és mondtad, Laci, hogy a múlt héten ti is versenyeztetek itt a Hungaroringen, tehát fel van gumizva az ideális ív. Amikor az vizes, akkor a gumis ív rettenetesen csúszik. Igen, viszont eltelt egy hét, és azóta azért esett egyszer-kétszer az eső, úgyhogy nagy valószínűséggel az már részben felázott.
Amit akartam még mondani a kiállással kapcsolatban, illetve ezzel a kényszer megszakítással kapcsolatban, hogy részben, ahogy nézem, itt a Citroeneket egy picit át is tekerték még szárazabb beállításra, mert amikor először kimentek, még sokkal puhábbak és lágyabbak voltak, most egy picit már feszítettek rajtuk, amennyire nyilván lehet ennyi idő alatt, de részben átállították az autókat. Nyilván ezt megtette a többi csapat is, csak most itt a két Citroent mutatják, ez a két autó az előző kivezető körön nem volt ennyire stabil, főleg nem a kanyar bejáratokon. Amíg nem jönnek a gyors körök, annyit mondjuk el, hogy kedden a Nordschleife-n tesztelt a mezőny, egészen elképesztő volt látni az autókat, rettenetesen meg kellett emelni a hasmagasságot, és Pechito López agyonverte a mezőnyt, 2,5 másodperccel volt gyorsabb mindenkinél. Tegyük hozzá, hogy ugye egy 21 néhány kilométeres pályáról van szó, ott azért egészen más a 2,5 másodperc, mint mondjuk egy 5-6 kilométeres vagy 4 kilométeres körön, de az látszik, hogy egy egészen új szintet hozott a WTCC-be López, és ez megmutatkozott most itt a vizes szabad edzéseken is. Hoppá, itt megint látjuk az Alési kanyarban, ahogy López fölveri a vizet a pálya széléről, bukótérből. Na, szóval Lópezt rettenetesen nehéz lesz megverni. A szabad edzéseken például 1,7 másodperccel gyorsabb volt, mint Ivan Müller. Nyilván tudjuk, hogy Müller nem szokta nagyon izgulni magát a szabad edzéseken, de az látszik, hogy még a Citroenesek közül is sokszor kilóg López. Abszolút teljesen más szemléletet képvisel, és sokkal precízebb, profibb, és sokkal inkább ilyen fiatalos mérnöki gondolkodással vezeti ezt az autót, legalábbis ránézésre. Itt is látszik például, hogy a célegyenes ráfordító, illetve 14-es kanyar kijáratán és az Alésinek a kijáratán teljesen nyugodtan rá lehet már menni a vizes műfűre, mert nincsen olyan terhelés alatt az autó, amit befordítaná, és rá is megy. Tehát abban a pillanatban képbe volt azzal, hogy ott nem fog olyan oldalterhelést kapni az autó, hogy esetleg befordítsa a falba. Úgyhogy ott meg bátran ki is nyitotta a kormányt, hogy egy picit gyorsuljon még kifelé. Ami nagyon érdekes, hogy azért én úgy gondolom, hogy Müller is rendelkezik ezzel a precíz tudással, és mégis rendre alul marad Lópezhez képest. Azért nyilván egy két gyerekes családapa lett azért ez alatt az idő alatt Müllerből, egy picit más a motivációja és más az elképzelése az életről. Én azt gondolom, hogy ez is befolyásol egy versenyzőt, és ez is látszik. Illetve jött egy olyan fiatal gyerek, akit szinte lehetetlen megverni. Azért ez rendesen stresszbe tarthatja őt. Közben Norbi egy negyedik idővel kezdi, ez az első gyors köre. Müller vezet, Huff a második, aki egyébként a második szabad edzésen szintén nagyon jó volt. Az elsőn ugye elhagyta a kerekét, de utána összerakták a ladásszerelők, és elképesztő az a különbség, ami itt a Hungaroringen kirajzolódik közte és a másik két ladás között, és az elsősorban James Thompsonra nézve nem túl pozitív. Amióta Huff megérkezett a ladához, azóta rendre gyorsabb, mint Thompson, és minthogyha Thompson kezdene egy picit belefáradni ebbe, aztán nagyon bízom benne egyébként, hogy magára talál, és villant egy nagyot itt a Hungaroringen, mert egy nagyon szeretnivaló, kedves srác, és emellett rendkívül gyors, nagyon nagy tehetség, de azt látni kell, hogy Huff folyamatosan elveri őt. Sokkal technikásabb egyébként a Hungaroring, mint ugye a nagy átlag. Egy régi tervezésű, régi vágású pálya. Helyenként magas rázókövekkel, helyenként lapos rázókövekkel. A nagyon gyors sodrós kanyarok váltakoznak a nagyon lassú technikás kanyarokká, és a nagyon lassú technikás, a kettes szektor, tehát a Manselltől egészen az Alésiig lehet nagyon sok hátrányt összegyűjteni, hogyha az ember nem figyel oda, vagy hogyha nem tudja ezeket a kanyarokat jól megcsinálni, illetve nagyon fontos az autónak a beállítása, hogy ki milyen irányba megy el, és melyik részre állítja az autót. Itt azért tényleg, amit te is mondtál, kijön a vezetői képesség is, és ha emlékezzünk vissza, azért ez Huffnak mindig ment, hogyha az autója nem hullott szét, akkor itt ez mindig jól állt neki ez a dolog. Norbi közben megérkezett a boxba, várják már a szerelői, és megérkezik Daste, illetve kijött a Citroenesek közül is 3, Ma, Loeb, illetve, ha minden igaz, López is, és akkor egy valaki maradt Müller a pályán, nem, Müller is kijött, akkor viszont Loeb, igen, Loeb még kint a pályán, Loeb nem jött be, itt vannak a ladások is a boxban, Loeböt látjuk közben a képen, Chilton maradt még kint, Montero, Benani, illetve Filippi, nagyon hasonló ritmusban teljesíti mindenki a Q1-et, most kerülnek majd fel az új szettek, és most jön egy utolsó nagy roham. Demustier autója pont itt a kommentátorállásunkkal szemben, illetve mellette Hugo Valente és Filippi is büntetést kapott, méghozzá 5-5 rajthelyes büntetést, mert mind a ketten figyelmen kívül hagyták a sárga zászlókat a szabad edzések során.
pont itt sikerült elkapnom, picit bosszús volt Valente feje, és hát hülyeségnek tartotta ezt a döntést. Ő nem értett egyet azzal. Gyanítom, hogy az volt a problémája, bár nem fejtette ki, hogy szerintem mások is csináltak olyat, mint ő, és csak őt büntették meg. Mondjuk azt is tegyük hozzá, hogy Valentétől még nem nagyon hallottam olyat, hogy egy büntetésre azt mondta volna, hogy jogos. Röbnek igyekeznie kell. 8. helyen van, és azért ez még nem biztos, hogy elég. Nem, ki is jön. Cserél egy gumit, próbálgat ő itt mindent, most már mindenféle keresztbe fékez, egyenesen fékez, ívre fékez, egyik kanyart így csinálja, másikat úgy. Érzi ő is azért, hogy nyomás alá helyezte López. De ezt közben már megy vissza a pályára, érkezik Montero is. A gyári hondások közül még az időmérő edzés előtt sikerült elkapnunk Alessandro Marianit, de föltettük neki a kérdést, hogy mondjon valamit, amit tudnunk kell mindenképpen az időmérő edzés előtt. Ő úgy válaszolt, hogy mondjuk mi valamit, amit ő neki kell tudnia, és jól kifaggatott bennünket, hogy milyen időjárás várható. Látszott az arcán, hogy nagyon izgult, akkor még nem lehetett biztosra venni, hogy száraz lesz a pálya. Most arra eldőlt, hogy teljesen száraz pályán és napsütésben zajlik az edzés. Azt nézem közben, hogy valahol zajlanak a kerékcserék, a ladásoknál éppen igen, Kozlovszkijnak hoznak ki egy Setu Yokohamát, és gumit cseréltek Valente autóján is. Ugyanez a helyzet Demustiénál, gyakorlatilag mindenki kijött, és most fölvesz egy szett új gumit. Coronel van kint a pályán, Filippi, illetve most már Daste. Nem mondtuk el, bár szerintem nagyon sokan tudják már, a Q1-ben a legjobb 12-be kell bekerülni, a képernyő bal oldalán láthatják, hogy szürkével van jelölve az első 12 hely, tehát aki bekerül az első 12-be, az tovább megy a Q2-be, és onnan élesedik igazán a helyzet. Így most, hogy például Tarquini kipottyant ebből, viszonylag egyértelmű, hogy kikerül az első 12-be, legalábbis az eddig látottak alapján. Egy jó 24-25 másodpercet gyorsultak egyébként a versenyzők a szabad edzések óta, ennyit számít a vizes pálya, és ez még egy meglehetősen hűvös és meglehetősen zöld pálya, ahogy mondani szokták. Tehát gumi nagyon az eső miatt nincs rajta. De aztán nem megy túl pontosan, és igazából nem is találja azokat az ideális íveket, amiket kellene. Én először azt hittem, hogy kivezető körön van, de nem. És nem jó helyen kanyarodik, nem is az ideális íveken kanyarodik. Kivezető körön van szerintem, Laci. Nem. Biztos vagy benne? Hát akkor nem értem, mert akkor se így kezdenék meg egy gyors kört. Na mindegy, megnézzük most. Ez biztos, hogy gyors kör lesz. Nézd csak, kivezető körön volt, nincs első szektora az időmérő monitoron. Igazad van. Akkor is az utolsó szektorában nagyon sok olyan dolgot csinált, ami fölöslegesen koptatta a gumit vele. Szerintem ellőtte a hibákat előre, hogy a gyors körében nem maradjon. Lehet. Eljött közben itt a célegyenesben Tom Coronel is, és megkezd egy gyors kört. Pontosabban ő most már a másodikat. Norbi autója egyelőre bent, most szedték le a gumimelegítő paplanokat, Krisztián pedig jelzi neki, hogy jöjjön és még gyorsan surranjon ki a lada elé, ez sikerült is, Kozlovszkij ladája elé ki tudott jönni Norbi, úgyhogy ő is megkezdi a bemelegítő körét. John Filippi érkezik közben a boxba, ő a 13. helyen van egyébként, Filippi még nem volt szerintem ennyire közel soha a Q2-be jutáshoz. Macinkua érkezett meg itt a célegyenesbe. Ő a 12. helyen áll, és egy gyors kört kezdett most meg. Úgy látom, nem vagy elégedett Daste körével továbbra sem. Érdekes. Ami még szintén érdekes, hogy a Honda és a Citroen masszívan uralkodik itt a Hungaroringen, mégis Tom Chilton most a 4. helyen áll, ami a szabad edzések után meglepően jó. Ami meg a különbségeket illeti, érdemes nézni, 1 tized, 2 tized, 5 tized, 6 tized, tehát nem olyan óriásiak, mint vizes pályán voltak. Közben befejezi a körét Daste, és feljön vele a 9. helyre.
Coronel. 1.51.783 eddig a legjobb köre, ezzel a 10. Coronel. A középső szektorban saját eddigi legjobb részidőjét futotta, és Coronel előre jön a 6. helyre ezzel. Megjött Benani és Thompson is. Thompson nem javít, Benani pedig gyors kört kezd. 3,5 perc van már csak hátra a Q1-ből. Müller pedig 2 lila szektort fut a legutóbbi körében. Nagyon elkapta a fonalat Ivan Müller. Lőtt fejezetbe egy kör, de Müller utolsó szektorára leszünk majd kíváncsiak. Manchin Kuát mutatják, de Müller az igazán gyors a pályán. És ez az, amit említettünk, hogy Müller a szabad edzéseken nem szokta széthajtani a technikát. Ma följön a második helyre, 1.50,7. Utolsó szektora nagyon jó volt. És Müller 49.2-t ment, másfél másodpercet adott Manchin Kuának. Rettenetesen jól összerakta ezt a kört Ivan Müller. Claire Magnan itt hozzánk legközelebb, csapatmenedzser Citroën Racingnél. López közben a második, 7 tizeddel még mindig elmarad Müllertől. Az nagyon sok. Müller valamit nagyon összerakott. Vagy Lópeznek volt valami feltartása, mert azért ekkora különbség nem szokott kettőjük között lenni. Lehet, hogy López forgalomba keveredett. Müller nagyon profi megcsinálta, nagyon jól összerakta. És 3 lila szektort futott, tehát mind az összes részén ő volt a leggyorsabb. A pálya minden részén. Jön közben egy Honda Montero a célegyenesben mindjárt. Ő most kezdi majd a gyors körét, Montero a 8. Hát ezzel a 4. helyen azért ez nem rossz. Nagyon-nagyon jó, és Thompsont nézem közben, aki a 13. helyen 2 zöld szektort futott eddig, de azért jócskán elmarad Müller idejétől. Huff befejez egy kört, egy bemelegítő kört, és mindjárt érkezik Thompson, az ő idejét nézzük. Be tud-e jönni Thompson? Nagyon elszúrta az utolsó szektor Thompson, és nem tud javítani. 1 tizeddel elmarad, egészen hihetetlen, hogy még Rob Huff az 5., Thompson csak a 13. és Kozlowski meg a 16. Hát magasan kiemelkedik a 3 ladás közül. Közben kihívták Dusty-t egy súlylemérésre, ebben a pillanatban tolják ki az FIA boxából. Ő feljött a 3. helyre. Citroën 1, 2, 3, 4, 5, mert hogy Benani az 5. Mihális Norvi pedig a 8. helyen gyors körön van, és 2 zöld szektort futott eddig. Most jön a célegyenesben Norbi, és följön az 5. helyre. Na ezzel már a Q2 talán biztosítva. Már hátra van még 1 perc, mindenki megkezdett egy-egy gyors kört. Itt ezen a képen egy pillanatra jól lehetett látni az előbb szemből az autón, hogy mennyit változott az eleje ennek a fejlesztésnek köszönhetően. Demoustier nem tud javítani, egyelőre Thompson csak a 13., tehát kieső helyen, Valente bejön 3. Azt a mindenit. A Chevrolék elkezdenek élni, most, hogy száraz a pálya. Vizes pályán sehol nem voltak a krúzok, szárazon most ott vannak az elejében. Ugye ott van Valente a 3. helyen. Bánhatja a buta büntetést, hogy ilyen jól mennek a Chevik, és ő is ilyen jól rátalált a pálya vonalvezetésére. Chilton a 6. Huff fedélzeti kamerás képét látjuk közben. Huff visszacsúszott a 10. helyre, ezt akartam mondani, hogy itt olyan... Montero közben, bocsi, a 3. Huff második. Azt a mindenit, mit ment Rob Huff. Nagyon jó az időmérő edzés. Jót tett egyébként ez a felszáradó pálya. Folyamatosan gyorsulnak itt a végén. Norvi pedig egyébként a 9. helyen, nagyon nem kell izgulni, közben kinn a kockás zászló az 1-es poszton, és már is leintenek valakit. Érkezik a boxba a Coronel, érkezik a boxba Benani, és az egyik Lada. Norbi nincs gyors köröm, de a 9. hellyel tovább fog menni. Filippi fejez be egy kört, Filippi a 13. helyre tud feljönni. 2 századdal marad le a Q2-ről John Filippi. Azt a mindenit, a kis francia. Löböt leintették a 6. helyen közben. Filippinek egyébként Weber Gabi segített itt a nap során pálya tanulásban, az ívek megtanulásában, bár nyilván amit esőre például átbeszéltek Gabival, azt valószínűleg újra át kellett beszélni.
mert hogy száraz pályán egész máshogy kell vezetni. Norbi autója a boxban, és a 9. helyen tovább jut a magyar pilóta. Nagyon bízom benne, hogy spóroltak a gumival a végén, hogy legyen új szent. Bőven a Q2-re. Montero a 4., tehát látszik, hogy ott van a potenciál a Hondában, és nézd meg az elejét. Müller és Huff között van 6 tized, és utána századokra jönnek egymás mögött. López 5 századra van Hufftól, Montero meg 6 századra Lópeztől. Nagyon szoros a második helytől lefele. ...23 másodperc múlva folytatódik az időmérő edzés. Rob Huff az egyetlen lada, aki tovább jutott, James Thompson nem. És itt a reklámszünet alatt hallottuk, ahogy beszélgetett Alex Leguival, és elmondta neki, hogy beállításbeli problémái vannak, de közben már Ben Gabriele Tarquiniel beszélget. Az én hibám volt, nem volt teljesen száraz a pálya. Az ideális ív igen, de nem a rázókő. Rámentem egy picit a rázókőre, és ahogy az autó hátuljával hozzáértem a rázókő külső részéhez, megpördültem. Úgy tűnik, hogy a Honda egyébként most harcra kényszerítheti a Citroent. Igen, sajnos viszont hibáztam. Sajnos ezt már nem változtathatom meg. Meglátjuk, hogy a csapat többi tagja hogy szerepel majd. Nem egy szerencsés hely neked ez a helyszín. Nem, valóban, pedig a második edzés jól alakult. Az autó elég versenyképes. Tiago és Norbi sincs nagyon messze a Citroenektől. Sajnálom, hogy nem leszek ott velük, de ilyen az autóversenyzés. Nehéz napod lesz holnap, és ezzel egyetértett Tarquini. No, szóval James Thompson panaszkodott picit a beállításra, egészen pontosan a diffi beállítására, és perelőfeszítést lehet állítani egyébként az autón, gyakorlatilag a mérnök laptoppal tudja ezt állítani, és valószínűleg nem úgy alakult ez a beállítás, ahogy neki kedvezett volna, és mindig kipörgött a kereke. A lényeg az viszont, hogy kiesett a Q2 előtt, tehát még a Q1-ben maradt James Thompson, miközben Rob Huff nagyon simán a második helyen ment tovább. Ez egy újabb fricska szegény Thompsonnak. Nem úgy alakulnak a dolgok számára a VTCC-ben mostanában, ahogy szeretné. Na de közben már a Q2 mezőnye a pályán. Müller, Huff, López, Montero, Valente, Loeb, Machin, Hua, Chilton, Norbi, Benani, Coronel és Daste jutott tovább. Itt egyébként pont a box utca előttünk lévő része maradt bent. Demustier, Filippi, Valente, Coronel és 2 lada. Thompson, illetve Kozlowski. Filippit rettenetesen sajnálom. 200-addal maradt le a Q2-ről. 5 Citroen egymás után jött ki. Azt hittem, hogy egy kicsit szélárnyékozni fognak, de szétszakadtak, mindenki külön akarja megoldani a feladatot. Vagy mindenkinek külön kell megoldani a feladatot. López van legelől ebből a vonatból. Mögötte jön Müller. Aztán Loeb, közben Valentét látjuk, és Loeb után ma ez a sorrend, őket pedig Benani követi. Aztán Montero a pályán, és Norbi jön Montero mögött. Majd Huff és Daste, közben Coronel autóját látjuk, és ennyi. És szépen együtt vannak a különböző márkák. Chilton az, aki egy picit leszakadt. Most érkezett csak át a célvonalon. Hát Coronel sem volt szerencsés. Úgy tűnik, hogy nem tud kijönni a Q2-re. Egyelőre teszik fel az új gumikat, elképzelhető, hogy csak a szokásos Coronel stratégia jön, megspórolnak egy szent gumit, és Coronel lehet, hogy megpróbál rámenni a fordított rajtrácsos pólra. Nem ez lenne az első alkalom. Azt akartam mondani, hogy láttunk már tőle többször ilyet. Igen, most veszik le a gumimelegítőket Coronel autójáról, miközben Lópezék már a sikánban, és le is teszik az autót mindjárt ebben a pillanatban az aszfaltra, úgyhogy megy Coronel, nincs vele szerencsére semmi gond. Huff. Azt akartam mondani, hogy Huff egy rózsaszín szektort jött. 6000-del gyorsabb, mint Loeb. López rettenetesen gyors a közepén, de mondjuk most még nincs mihez hasonlítani, ezt még a bemelegítő körös időkhöz hasonlítják. Majd jön Müller.
Müller gyorsabb volt a pálya középső szektorában, mint López. 1/10-del, inkább 5/100-addal. López érkezik a célegyenesbe. Folyamatosan körről körre javul egyébként a pálya állapota, ehhez is alkalmazkodniuk kell. López 49-7. Müller 49-4-jel átveszi a vezetést. Löw érkezik, ő a harmadik, ő 50-es kört fut, és már megelőzi Löwöt. Aztán jön Benani, Monteiro bejön a 4. helyre, Norbi egyelőre a 6., de megelőzte Benanit. Aztán Daste és Huff körét kell még megnézni, mert Huff nagyon gyors volt az első szektorban. Belero győzte Sebastian Löwöt. Müller valamit talált magában az autóban, nagyon szereti ezt a pályát, tudjuk, jól ismeri, jobban, mint López, többet versenyzett itt, és egyelőre ezen a hétvégén gyorsabb, mint az argentin. 2/10-del volt most gyorsabb a Q2-ben az első körön. Huff zseniális, ahogy megy, szenzációs, amit művel ezzel a ladával. Hoppá, elrontotta a Mansell kijáratot, a rázókő megdobta. Ez már dobos. Levezetőkör egyébként is szerintem. Van még hátra 5 perc, ebbe pont belefér egy gumicsere. És akkor még egy új szettel lehet jönni egyet. Itt a Q2-ben. És közben azt nézem, hogy Coronel még a bemelegítő körén. Coronel egy gyors kört fog futni. És Valente is, ezek szerint. Igen, Valentét is kiengedték közben. Demoustier, Filippi és a 2 lada. Thompson, illetve Kozlowski maradt a boxban. Most jön Valente a célegyenesben. És mögötte pedig Coronel, miközben a Citroenek már jönnek ki a boxba. A 2 Chevrolet eljött itt a célegyenesben. Lesz-e válasza Pechito Lópeznek? Vagy végre valaki megtöri az egyeduralmat? Most már hosszú futamok óta, hogyha nem merem mondani, mert 4-re emlékszem, de nem vagyok benne teljesen biztos, és sajnos itt fönt a kommentátorállásban internetünk nincs, úgyhogy nem tudom lecsekkolni, de úgy emlékszem, hogy 4 futam óta övé a pole pozíció. Norbi is bejön a boxba, mögötte Huff, és mögötte Ma, és érkezik Daste is, valamint Chilton is. Mindenki fel az új gumik. Igen, mindenki ugyanezt a stratégiát választja. Norbi autóját most húzták be a szerelők, és már hozzák ki a srácok az új gumikat. Kap egy új szettet Norbi. Óriási tömeg egyébként az Engő Motorsport boxa előtt. Gyakorlatilag 2 boxot kapott a csapat, az egyiket az autónak, a másikat pedig a szurkolóknak. Coronel kicsit rossz szögbe érkezett a sikán bejáratához, és megdobta az autóját. Ezzel sajnos nem gyorsult. Alézi. Nem rossz egyébként az első szektorban például Coronel. Most jön az Alézi. Itt még jó. Nagyon siet. Valente 1/10-re van Ivan Müllertől a középső szektor végénél, az Alézinél. Valente nagyon jó kört fut. Szerintem ő arra számít egyébként, hogy ennél a körénél majd sokan gyorsabbak lesznek, hiszen az első futamon úgyis kap egy 5 rajthelyes büntetést, de ha 9.-10. hely környékén tud végezni, akkor legalább a második futamon lehet egy jó versenye. Jön közben Valente, és a második helyre jön fel, és Coronel pedig a 8. Valente nagyon jót jött. Közben a Citroenek már visszatértek a pályára. Valente a harmadik szektorban abszolút legjobb részidőt ment. Benani egyébként kirakott egy fotót magáról csütörtökön. Érdemes megfigyelni, bocsánat, hogy Benani szélesen, egyébként mindenki szélesen kezdte meg az első körét, hogy minél nagyobb tempót vigyen át a célegyenesre. Tehát a kivezető kör végén már úgy fordult rá a célegyenesre, hogy szélesen, hogy a gyors körét gyorsabban kezdje meg. Bocsánat, mondjad? Semmi, ez nem annyira fontos, csak hogy kirakott magáról egy fotót, amit éppen a konditeremben készített. És azon a képen azért látszik, hogy nincs rossz kondiban Benani.
Kell is a Citroenhez, azt mondják, egyébként nem könnyű vezetni. A gyúrjon még egy kicsit. Kint a pályán Huffon és Dustin kívül szinte mindenki. Benani viszont már elméletileg gyors körön van, viszont nem túl ütős ez az első szektor, tehát lehet, hogy ez egy olyan második bemelegítő kör lesz, amit inkább finomabban teljesít. De ez nem gyors kör, az biztos. Viszont érkezik közben a Citroen. Az első Citroen a célegyenesbe, és megkezdi a gyors körét, ő pedig nem más, mint Sebastian Loeb. 22 másodperc van hátra, ezek tehát az utolsó gyors körök a Q2-ben. Valente futott még egy kört, és közben megkezdi a gyors körét Ivan Müller is. Mögötte Lopez, Lopez mögött Montero, aztán Coronel, érkezik Ma, és Mihály Norbi ebben a pillanatban megkezdi a gyors körét, Benani pedig, nagyon érdekes, ment egy fura kört, és aztán Igen. kijön a végén. Loeb nagyon ráment a rázókőre. Érkezik a Mansell kanyarhoz, és 600-ra van Müllertől, de nem csak ő fog gyorsulni. Loeb 38-6-os első szektort ment, 38-7-et Müller. Müller lassabb volt Loebnél az első szektorban, és Lopez pedig egy lila első szektorral nyit. Már elmaradt 2 tizeddel Lopeztől, és Norbi körét nézem, Norbi első szektora nem túl jó. Majdnem egy másodpercre van Lopeztől. Azt nézem közben, hogy Loeb nagyon precízen és pontosan ment végig itt a felső részben. Norbi nem fogja szerintem erőltetni ezt a kört, Benani és Dustin már nem tudja őt valószínűleg megelőzni, és a 10. helyen jár. Rózsaszín is a középső szektor a Loebnek, az nagyon jól sikerült, szemre is rendben volt. Szóval, hogyha minden így marad, akkor Norbi a második futamot a pole pozícióból kezdheti meg. Benani a boxban, Dustin is a boxban, Norbié a pole pozíció a második futamra, ez már teljesen biztos, és ezért nem erőltette Norbi az első szektort. Közben jön Loeb a célegyenesbe. Loeb nagyon gyors volt a középső szektorban, átveszi a vezetést 49-2-vel. Nagyon komolyan összerakott kör volt, amit Loeb csinált. De még jön a többi Citroen. Az első szektor nem volt annyira jó, viszont a második, harmadik az bitang volt. Müller visszaveszi a vezetést 49-1, és Lopezé a pole. 49-1-jel, 200 másodperccel megveri Ivan Müllert. Azt a mindenit. Valente a 4., és Montero csak a 6. Nincs Honda a Q2-ben. Van ellenben 4 Citroen, és óriási meglepetésre egy Chevrolet. A Q3-ban, bocsánat. És Valente nyakamat rá, hogy arra játszott, hogy úgyis sokan megelőzik majd itt a végén, de helyett bejut a Q3-ba, viszont így elrontja majd a második futamos rajt helyét. Hát illetve kap rajtbüntetést. A büntetés, így van, azért mondom. Norbi közben érkezik a boxba, itt jön el most előttünk, megvan a fordított rajtrácsos pole, a hungaroringi második futamon az élről indulhat majd. És ezzel az autóval, amit láttunk, legalábbis a gyári Hondától, ezzel az autóval akár meg is őrizheti a vezetést. Jól sikerült ez a taktikázás. És itt vannak a magyar szurkolók, akik rettenetesen boldogok. A szakadó esőben és iszonyatos hangzavart keltettek, fantasztikus hangulat volt már reggel. Pont a reklámszünet alatt készített Ben Constanduros egy interjút Mihály Norbival, és ő elmondta, hogy amikor elkezdte az időmérő edzést, akkor nem az volt a terv, hogy a fordított rajtrácsos pólért küzdjön, de aztán menet közben úgy érezte, hogy a Q3 elérése nehézkes, nem lehetséges, és akkor döntöttek úgy a csapattal, hogy itt az utolsó körben már biztosra mennek, és megpróbálják megszerezni a fordított rajtrácsos első helyet. Ez sikerült, úgyhogy egy pole pozíció Norbinak. Közben azért tolják vissza Macsinkú autóját, mert ő lesz az utolsó elméletileg, aki kijön. Nem, akkor valami gond van már autójával. Neki kellett volna valóban először jönnie, helyette viszont Valentét engedik ki elsőként. Elméletileg egyébként ilyenkor nem jöhetsz ki később. Nem.
Nem tudott kiállni, nem tudott fölállni gyakorlatilag, amikor kellett volna. Tehát ez az utolsó 5. lesz ebben a etapban, illetve a Q3-ban. Szóval így zajlott ez a taktikázás, és a lehető legjobban szerintem. Ezt nagyon szépen csinálták. Az megint egy más kérdés, hogy össze tudják-e rakni, hogy be tudják-e állítani úgy a Hondát, hogy Norvi meg tudja őrizni a vezetést. Mert hogy azt gondolom, innentől kezdve ez lehet az egyetlen cél, vagy az igazi cél. És ha van olyan pálya, ahol erre van lehetőség, az itt a Hungaroring. Nem könnyű előzni. Norbi ismeri az összes trükket, tudja, hogy kell levédekezni, hogy kell megtörni azt a ritmust, melyik kanyarokat kell ahhoz levédeni, hogy a következő 2-3 kanyarban ne tudjanak előzni. És ezek azok az apró trükkök, amiket itt el lehet követni. Nyilván egy Citroennel szemben azért ez nehéz. Közben Ben már interjút készít Yves Mattonnal. To change the tires and enter in his qualifying 3 due to the fact that he was pushing the last lap in qualifying 2. It's a problem we say since a long time that it can happen. So he was too slow on the slowing down lap? No, he was pushing a maximum to come in and just the time to change the tires. It is too short. So is that a problem with the regulations then? Yes. Yves Matton a szabályokat hibáztatja, azt mondta, hogy bár nagyon gyors levezető kört jött már, nem volt ideje a csapatnak föltenni az új gumikat az autójára, és ezért nem tudott kijönni a gyors körére. Azt mondta a Citroen Racing vezetője, csapatfőnöke, hogy ők már régóta mondják, hogy ez a szabály nem tökéletes, vagy nem működik jól. Azért érdekes, Több mint egy percet ott állt. Én nem emlékszem arra, hogy ilyen előfordult volna korábban. De nem, valamit nem vettek figyelembe. Több mint egy percig ott állt, vészvillogózott, meg már mindent csinált, hogy tolják vissza. Na az a lényeg, hogy ezzel védekezett, vagy ezt fogalmazta meg most problémaként Yves Matton, miközben megkezdi a gyors körét Hugo Valente. Hogy megkérdezte tőle Ben, hogy lassan jött a levezető körén már. És azt mondta Matton, hogy nem, nyomta neki, ahogy csak tudta, de a szabályokkal van a probléma, ezt így konkrétan kijelentette. Hát majd kíváncsi vagyok, hogy lesz erre bármiféle reakció. Nézzük közben Valentét, aki az első a gyorskört futók közül, utána jön majd Loeb, majd Müller és Lopez. Szinte hihetetlen, hogy a végére azért Lopez csak elkapta Müller, de van még egy utolsó nagy lehetőség, és az számít igazán. Lélektanilag mindenképpen számít. A Müllernek nagyon kéne, hogy végre le tudja győzni egy körön Lopezt. Leér a Slitternek az eleje az 5-ös kanyarba, annyira huplis már egyébként a kanyar közepe, hogy minden hupliba leért. Hoppá, ez nem sikerült túl jól. A 38-7-es első szektort ment Valente. Hát az Alézi kijárat se sikerült túl jól. 40,0 a következő, ez majd a Citroenesek szempontjából lesz fontos. És mondom még egyszer, már ezzel befejezte, tehát nem tolhatják ki, nem küldhetik ki Valente után. Azért mondom, mert közben ugye Valente jön a célegyenesbe, időközben már Loeb is kint a pályán, hiszen megkezdte a bemelegítő körét. Jön a célegyenesbe Hugo Valente, és a gyors köre pedig 49,0. Nem rossz idő ettől függetlenül. Abszolút nem. Jó idő. Valente utolsó szektora 30,2 volt. Ezt is fölírom, mert majd így tudjuk hasonlítani hozzá Loeböt, és azt már tudjuk az idei évben, hogy egyáltalán nem biztos, hogy a feliratok ebben majd segítenek. Úgyhogy biztos, ami biztos, inkább mindent fölírunk. Müller az autóban. Ő lesz a következő, és mindjárt engedik ki. Loeb pedig érkezik a célegyenesbe. Picit még megcsúszott az autója. És rágyorsít. A célegyenesre kezdi a gyors körét Sebastian Loeb. 1:49.0-ás időt kéne megvernie. De nem elsősorban Valentével lesz majd ő meccsben, hanem Müllerrel és Lopezzel. Loeb nagyon jól ment egyébként a Nordschleife-én, mi elméletileg kedvez neki a pálya, hiszen igazi, majdnem rallis pálya a nagy Nürburgring.
Az abszolút az ő terepe. És nem is talán egy körön, hanem majd hosszú távon. No, akkor nézzük az első szektort. 38,7-et ment Valente, és most már van futóóra szerencsére, ezt is megértük itt a harmadik fordulóban. 8 századdal lassabb lőbb, mint Valente. Itt volt Valentének két apróbb hibája. Ha tud, akkor itt tud hozni rajta egy picit lőbb. 38,8-as első szektort megy lőbb, de most a pálya hátsó részén megpróbálhat hozni rajta. A Citroën nem csak az ereje miatt, nem csak a motor ereje miatt lóg ki a mezőnyből. Egy rendkívül kifinomult futóművet használnak, bár egyébként azt mondták a tavalyi év végén, hogy a lassú kanyarokban voltak azért problémák ezzel a futóművel, és ezen próbáltak fejleszteni ezt-azt. Az nem, 40,0 a középső szektor. Itt majdnem teljesen azonos időt ment, 40,0 volt Valente középső szektora is. Hát, egy kicsit elrontotta. Szoros lehet így köztük, de lehet, hogy ezzel a hibával egyébként Valente mögött marad. Löw jön a célegyenesbe, és ott is marad. 30,6 az utolsó szektor, ott benne hagyott 4 tizedet azzal a hibával, amit mondtál. 1:49.5-öt ment Löw. Nézzük Müllert. És most folytatódik az a nagy meccs, amit végre először úgy igazán láthatunk az idei évben, mert hogy a szabad edzések során úgy tűnt, hogy Müller van olyan jó formában, hogy végre megverje Lópezt. Most fordul rá a célegyenesre. Tavaly ez egy nagyon izgalmas meccs volt az időmérő edzéseken, akkor sokáig fej-fej mellett haladtak, eddig még nem tudta megverni az idei évben Lópezt senki. Kezdi a gyors körét Ivan Müller. Továbbra is a 38,7 a legjobb az első szektorban, ezt Hugo Valente futotta. Macinkua tehát már nem futhat mért kört, Müller után López következik. Nézzük az időt, ez eddig nagyon szép volt. 38, Az igen. 38-5-32, 2 tizeddel gyorsabb Valenténél. Igen, ez azért elég rendben volt. Nézzük, hogy a sikán hogy alakul. És ez még csak az első szektor volt. Szép. Nagyon okosan elkerülte a belső hurkát, ami nagyon veszélyes itt a Itt jön a lassítóban. kritikus rész, hogy ezt hogy tudja megcsinálni, mert innen gyakorlatilag padlógázon a Aléziig megy. Ez itt padlógáz, és most jön az Alézi, nagyon picit kell csak beleemelnie, és innen már fordul is tovább. És itt van a következő mérési pont. Szépen megvolt az Alézi is. Azzal nem foglalkozunk, 39,9, 1 tizeddel még növelte az előnyét. A középső szektorban nem kell nézni a különbségeket, az nem működik jól. 39,9-et ment a középső szektorban Müller, 40,0-át. És nézzük, most fordul rá a célegyenesre. Jó, vissza is tudott egyből állni a gázra, hibátlanul megcsinálta. Mennyi lesz a vége, mert hogy ő nem Valentével van igazából meccsben, hanem Pecito Lópezzel itt a célegyenesben Ivan Müller. 48,8. Ez elég rendben van. Viszont az utolsó szektorban lassabb volt, Igen, mint az Valente. utolsó szektor nem állt úgy össze neki. Hát meg kiderül, hogy ez képes López mit megy. Az utolsó szektorban maradt körülbelül 1 tized Valentéhez képest. Kíváncsi vagyok, hogy Lópezhez képest mennyi. Nem könnyű ezen a pályán gyors kört futni, mondom még egyszer. Az eső miatt most már ugyan száraz az ideális ív, de egyáltalán nincs felgumizva a pálya. Közben Valentét megkérdezzük. Azért kapok büntetést, mert nem vettem figyelembe a sárga zászlót.
Ez már a második olyan időmérő, hogy bejutottam a Q3-ba, ez sokat jelent nekem. Sajnálom, hogy megint büntetés miatt sorolnak majd hátrébb. Hosszú lesz a futam, nem könnyű előzni, de a tempóval elégedett vagyok. Elrontotta a kettes kanyart közbe. Bocsánat, Lopez, ez nem lesz meg. Úgyhogy Ivan Müller megszerezheti a pole pozíciót. Kíváncsi vagyok, hogy milyen időt, mert de nagyon el kellett emelnie a gáz, sodródott kifelé folyamatosan. A szemre jól láttam. 30-40 bizony. 38,9, ott már nem lehet 4 visszahozni. Nagyon elrontotta a kettes bejáratát Lopez. 4 tized. Hát én hiszek neked, Laci, hogy 4 tizedet két szektor alatt lehetetlen. Ezt ő is tudja, hogy elrontotta. Kapkodni még összegyűjtett két hibát. Müller közben most érkezik meg a boxba, és mindjárt kiszállhat az autóból, és ünnepelhet egy pole pozíciót, az első az idei évben. Várjuk meg azért meg a középső szektor végét, itt lesz a szakítási pont, átjön az Alési kanyarból kifele, pont elveszítjük a képet, 39-7-es középső szektort ment, ott 2 tizeddel volt gyorsabb, mint Ivan Müller. Úgyhogy a 4 tizedből 2-t lefaragott Pechito López, rettentően szoros lesz a vége, hogyha ezt a tempót tudja tartani, de a pálya utolsó szakasza a legrövidebb, itt lehet a legkevesebbet visszahozni. Még nagyjából olyan 2-3 tized van köztük, így van. Jön a célegyenesbe López. Na tipikus, ilyenkor elkezdi nagyon erőltetni, az utolsó századokat kipasszírozni az autóból, és akkor jönnek a hibák. És Valentétől is kikap így. Ez tipikus, igen. Nem azt mondom, hogy ez óriási nagy malőrök voltak, de ez benne van a pakliban, amikor az ember ennyire próbál a tizedekért vagy a századokért harcolni. A kettes kanyart és a 14-est rontotta el nagyon, viszont középen nagyon, nagyon brutálisat ment. Ivan Mülleré tehát a pole pozíció a hungaroringi futamon, a második futamon pedig Vigelis Norbi indul majd az élről. Nagyon gyorsan el kell búcsúznunk sajnos, úgyhogy nem látjuk majd Ivan Müller ünnepét, de majd láthatjuk és olvashatjuk Vigelis Norbiét, például a VTCC blogon, meg mindenhol máshol, mert hogy tele lesznek vele az újságok. Mára köszönjük a figyelmet, Csuti Lászlót és Lantos Andrást hallották, viszont hallásra. Viszont hallásra.